A Pharmanex olyan vállalat, amely a tudományon alapszik. Ez a szenvedélyünk és hivatásunk. Mi valódi tudományra építünk. A Pharmanex számít az iparág mércéjének. A Pharmanex a mérhető különbség. A Pharmanex tudomány iránti elkötelezettségének köszönhetően forradalmian új módszerekkel képes mérni a test antioxidáns szintjét. Biofotonszkenner az első olyan eszköz, amely behatolás nélkül fény segítségével méri a bőr karotinoid antioxidáns szintjét. Orvosként és kutatóként elmondhatom, hogy a táplálékkiegészítőkkel foglalkozó kutatások területén bizonyítékokkal rendelkezünk, hogy ezek valóban hatékonyak, hogy az ígéretnek megfelelő a hatásuk, vagyis valóban azt tartalmazzák, ami a címkére van írva. A Pharmanex pedig elkötelezte magát a két dolog mellett, és egy kardiológus számára könnyen észrevehető a kettő közötti kapcsolat hasznossága. Az Egyesült Államok első számú kutatásokkal foglalkozó egyetemén orvosok és fizikusok fejlesztették ki a biofotonszkennert, ami a világ első Raman spektroszkópiát használó antioxidáns mérőeszköze. Ez egy olyan csodálatos, különleges eszköz, amellyel tanulmányozhatjuk a karotinoidok molekulaszerkezetét. Az újdonság pedig az, hogy fogták és újra tervezték ezt a technológiát, hogy behatolás nélkül könnyen, néhány perc leforgása alatt megmérhessék a bőr karotinoid szintjét. Látványosan megváltoztatja azt a módot, ahogy az emberek az étrendjükről és az egészségükről vélekednek, mert ezzel az eszközzel könnyen kiértékelhetik az antioxidáns szintjüket. Biophotonic szkennerben használtunk először lézert arra, hogy megmérjük a test karotinoid antioxidáns szintjét. Eddig ezt senki sem próbálta. Beszéltünk olyan emberekkel, akik egész életükben az antioxidáns anyagcserék kutatásaival foglalkoztak, mint például dr. Packer, aki azt mondta, hogy ha rendelkezésére állt volna ez az eszköz 40 évvel ezelőtt, amikor a méréseket végezte, akkor a lehetőségek száma végtelen lett volna. Ez tényleg egy nagyon jelentős változás. A Pharmanex Biophotonic Scanner optikai jelek segítségével méri a karotinoid szintet az emberi bőrszövetben. A jelek beazonosítják a karotinoid egyedi szerkezetét. Ebből a szerkezet megállapítja a bőr karotinoid értékét, vagyis a BKS. A BKS érték következtetni enged a teljes test antioxidáns állapotára. A Pharmanex a kizárólagos tulajdonosa a szabadalmaztatott biofotoszkenner technológiát felhasználó eszköznek, amely hitelesíti a bőr karotinoid számának növekedését. A szkennerrel izgalmas dolgok történnek mostanában. 2005. június 6-án a Pharmanexnek ítélték az amerikai üzleti díjat. A New York Post az üzleti világ saját Oscar díjának nevezi a díjat. A leginnovatívabb vállalatnak járó díjat a Biophotonic Scanner miatt ítélték a Pharmanexnek. A szkennert továbbá bemutatták több tekintélyes konferencián is, többek között a New York-i Tudományos Akadémián, a Kaliforniai Oxigéntársaság, az Amerikai Táplálkozástudományi Társaság, a Gordon Kutatási Konferencia és az Amerikai Táplálkozástudomány rendezvényein is több mint 3 millió embert szkenneltek már. Most először mindenki könnyedén megmérhet egy fontos biológiai tényezőt.